Na kérem, hol tartottunk itt? Az kell, hogy el kell hagynunk a szállodát, igaz? El kell hagynunk a szállodát, így van. És a parlament toronyba kell menni. Archivarius, szép jó estét neked is, szia. Menjünk a parlamenti toronyba, srácok. Pár dolgot kirakok, mert nem kell nekünk ennyi minden. Ez mi a szar? Ez flare gun lőszer. Hát ezt elvisszük. Majd ezeket viszont kéne használgatni. Flare az jó. Oké, ezeket a gránátokat elszórom majd az enemire. Wake 2. Beavatás 6. rész. Egy műterem. Visszajöttünk ugye elvileg a lakásunkba, találja, igen. Nézzük, hogy... Itt hívja elő a képeket a Chelsea. I needed to get inside the manuscript. Be kell jutnunk a kéziratokhoz valahogy. Nézzük, miket írnak. Szia Alice, minden rendben van otthon? Csak bejelentkeztem. Próbáltalak hívni, de nem tudtalak elérni. Valószínűleg csak az alkotási folyamatod mélyén vagy. Tudom, milyenek vagytok, ti művészek, amikor a projektek közepén vagytok, minden más eltűnik. Ha visszahívsz és nem érsz el, azt csinálom, amit egy vezető producernek tennie kell, még mindig rejtély számomra. És ezt szeretnéd, hogy segítsek bármikor, ami a kiállításoddal kapcsolatos, csak szólj. Szia Alice, a cápák köröznek most filmet, vagy tévéműsort, és vagy ezt kapt ki. Egy kibaszott videójátékot akarnak csinálni abból, ami ellen történt. Mondtam nekik, hogy húzzanak a picsába, szintén, ha esetleg igen, egy Temi Booker, nem ez kell. Bejelentkeztem. Azt fogod hinni, igen. Jó, ez semmi extra infót nem adott. Itt viszont van valami. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. Ellen halála után nem is halt meg. I was flattened by the confusion, the shock, the guilt. Sok a bűntudat, a félelem. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. Barry Wheeler. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. Barry Wheeler, várjál, ő rajta van a izén. Even after he moved out west. Barry Wheeler, ő mintha rajta lenne a nyomozási aktákba.
Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Aha. 2x2. Itt is van egy tévé. Ez a harmadik. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Oké. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that Szia Vécen, szép estét! vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Oké, és akkor ebbe bele lehet mászni. Köszi szépen, kösz. The full manuscript of a novel. Basszus. Vécen, köszönöm szépen a százasságot. Nagyon szépen köszi. Taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. Scratchot megírt egy teljes regényt. Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in return. Not yet. I'd write her in, try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. What? Ja igen, azóta nem állítottam rajta. Nagyon hangos. Várjál, mindjárt ránézek.
Alertbook. Aha, látom, bazd. Most húztam le rajta. Elvileg most húztam le rajta. Remélhetőleg jó lesz. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. Scratch megállított, mielőtt befejezhettük volna, az nem jó. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Írok? Nem. Hát kezdjünk el írni akkor. Tényleg azt nem értem, hogy itt kéne lenni izének. Hatalomszavak az jó, de fegyvernek. Úgyhogy nincs itt fegyver. Na mindegy. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Passza, köszönöm szépen. It was locked from the other side. Szia, Axom! Szép estét, szép estét! Mi újság? Picit halkabb, még halkít csak rajta? Szia, Tibi, szép estét! Egészségedre, Vécen! Ezt a pofát, te! Itt az örege. Ez a Scratch, én szerintem én az elején mondtam már, hogy ő lesz. I don't have time for this, so let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Ő bátya, hogy megy a sorod mostanába? Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about.
I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Még havert költöztettük. Nem mondott, költöztettetek? Egész napos meló volt, gondolom. Whatever you say. Költözés az mindig macerás. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Menekülni kell. Fasz meg! Megijesztett. Siess, Tom, sietek! Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onward, set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. Filmek, hogy érti ezt? Milyen filmekben raktuk bele? Your masterworks. There is Tom the poet, Tom a költő. my favorite, and Yötön Yö is the most famous one, Jöttön of Jö, course. az mi? And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? Le kell I jöttem a need to get lakásomra. back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos your artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Van a Okay. Controlhoz is köze, Max Paynehez is van buddy. köze. Cipős doboz. Találunk a cipős dobozt az alaksorban, az meg erre van. I would find Alice's photos in a shoebox. Hol a cipős doboz? Ugye úgy van Kövess, hogy a Controlban az FBC nyomozóiroda az itt jelen van a tónál a FBI mellett, mert hogy ilyen érdekességek történnek, amiben benne vagyunk. Úgyhogy teljes átfedés van a kettő játék között itt ebben.
Hol a cipős doboz? Valahol itt lesz a cipős doboz. Hol a búbánatos francban van a cipős doboz? A bullet of light to push the darkness away. These were Alice's photos. I recognized the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important, even if I didn't know what to do with them yet. Aha, oké, most vagyunk meg. Mindjátok innen. Szemek. Vécen, köszi szépen a csíreket, meg hogy itt voltál. Drága fiam, megkapott egy hiszti manót, szüksége van rám, remélem hamar kiköpje. Jó van, gyere, csak várunk. Nyugtass meg a kis srácot. Perkele. Nem már. Force it open. Merre menjek ki, haver? Alaksoron keresztül kell kimennem pedig. Ez lesz az. Yes. Deeper, this is hell. I'm now, I died. Oh, she was dead when I died. I just want to sleep, please. Let me sleep. I'm so tired. I just want to go home. I've written so much. I write. There's nothing left. Oh, God. I don't know how to write. All the words are gone. There's no more words. Where's he going? To get to Parliament Tower, I needed to find the murder site. Zane would know where to find one. Ó, bazzeg, a szállodába kell megint menni, nem már. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is the cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? There was a rumor that Wake and Zane had been working on something together.
I was gonna get the truth out of Zane with whatever means necessary. Aha. Akkor irány a hotelbe. Ezeket megpróbálom csak elkerülni most. Ó, baszki. Or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon? They cult, or had they chosen me? Had I chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon? To sort the clues based on my interpretation? To change that which I observed? It was all a play. Shadows on the wall of the cave. An echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else? Wake. Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. 665-ös Viszont lehet, hogy a lépcsőn kéne menni. Ugye váltok skint. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of... Akkor lifttel megyünk. Itt a 665-ös, hol vagyok én? Én itt vagyok valahol. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. But then, when he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. I told you not to try anything!
I had to find the movie theater Poet Cinema. Murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Alan Wake. Menjek ki a hotelből, már kijöttem, nem? Hol vagyok már megint? Ó, itt lehet, hogy még van egy hatalom szó. Szia Bandi! Szép estét, mi újság? Ó, de cseles, ó, de cseles. Velem is minden oké, és köszi. Élem a játékokat, ahogy eddig. Alan Wake. Nem tudom, azt hol kéne keresni, pedig... Jó, nem, azt már megvan. Oké, semmi, megyünk tovább. Remélem, hogy ide kell jöjjek, mert... Jó, menjünk felfele. Adjuk el a hotelt, de merre? Hogyan? Hát, én meg nem csak azt nem, amilyen összetett, nagyon durva az a játék amúgy. Nem tudom, merre kell menni, srácok, fogalmam nincs. Hát nem tudom, merre kell menni megint. Próbálok erre elhúzni, hát ha... Valaki üldöz. Ezt nem hiszem el, bazeg.
Jó napot kívánok! Na, lehet jönni, kérem, sorba. Merre kéne menni? Gyerekek, nem tudom, hogy hol kell kimenni. És hát mindjárt megtaláljuk. Idő. Biztos, hogy vissza kell itt menjek az ajtón. Itt lesz támadó, hallom. Itt lesz támadó. Itt most mentek egyet, aztán nézzük. Csörétes lőszert nem raktam ki véletlenül? Nem. Megpróbálok erre elmenni. Nem tetszik ez a hang, nem tetszik ez a hang! Nem tetszik ez a zene. Ha valaki jön utánam, azt tuti. Oké, elvileg jó fele jövök, remélem. Aha, itt már jó. Hogy jött a szarházi? Kijutottunk elvileg. Sőt, biztos, hogy kijutottam. There was no longer any sign of Casey in the alley. Things kept changing, gaining momentum, moving towards some obscured escalation. Na és most merre? Menj ki a hotelből, hát de kint vagyok, haver. Az anyád! Vége a veszélynek. Várj, hova kell menjek? Most itt a hotel megint, de ebből kijöttünk.
I could hogyha- see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. Kövesd a reflektorokat az égen. Valamiért nem adta be, csak így. Érdekes. Értem, nyugodjál meg. Oké, és mivel, bazd meg? Jó, mechanika, hello. Oké, jó, minden. Már hílelek is. Az alámlámpát nagyon nehéz kezelni amúgy. Flashlight had done its job. Ja, gondol egyet azt, hogy nem akar világítani, de lehet azért ám, mert lejön a célkereszt helyzéről, a targetről, és ilyenkor nem működik. Az anyádat! Te mocsok, te! Ez mi? Player, hát de nekem lőszert adja. I couldn't get in. I was missing something. Hiányzik valami. Majd erre kimegyek-e? Menjek be. De hova? Oda? Azt tudom, hol vagyok, ember. Óha, várj, itt be lehet látni. Oda nézz. Haver. Aha, itt valamit elégettem. De érdekes. Ó, oda néz. This was the moment to destroy it. De trükkös volt. Volt egy átfedés, hadd nézzem. Hey, Alan. It's good to see another sane face. Not sure how sane I'm feeling. Újabb térkép. Térkép az Careful jó. out there, Tim. If you see me, make sure it's really me, not some psycho wearing my face. Sounds like you've been having a rough go. I've been there. The missing time, the aliens. Missing time? It's the same thing I've been saying. The dreams. Sometimes I wake up in a completely different place, missing entire days. I have no idea what happened, but I'm trying to find out. Things always get better if you just keep moving forward, Alan. Wait, what's this about aliens?
I was just convinced that everything going on with me was because of aliens. Abductions, signals beamed into my head, that kind of thing. Now I know it's been Door all along. I haven't ruled out him being an alien, though. Oké. Nézzük azt a térképet. Itt vagyunk, oké, mehetünk. Nem vagyok itt. Vég nincs itt. Vég jelenleg nem elérhető. Oké. Átváltok pisztolyra, most azt is fogyasztom egy picit, mert nem akarom a teljes izémet kilőni. Táramot, itt egy echo valahol, azt mindjárt ki kell húzzuk. Kell, hogy legyen doboz. Oké, megvan a teljes felszerelés. És itt van egy létra. Aha, ott az echo-a. I say, God made us in his image. Just like us, he is an Jäger van Hello, lesz ma MV Custom Fay. Az micsoda? He doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't want to reach down to help us. He gets his MV alatt Modern Warfare-re gondolsz? Én nálam nem lesz olyan. Én nem játszok Modern Warfare-t. Dying, screwing it up again and again. Lazily stirring it up when things threaten to get too placid. This city is only here to satisfy his sick. Nálam inkább csak sztori végigjátszások vannak hardcore-ba. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in. Please enjoy the film, sir. És vannak a... Aha, érdekes. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Szia Banán, hello! Szép estét! Mi újság, hogy vagy? Looking for the cult. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt them monumental,
terrifying revelation trembling before Elkezdtem me. óriázni, jó játék az. Aztán hogy tetszik? Jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. I was missing something. Ha? Köszi, lehet tártere. Tele. Nem lehet tele. Pedig de. Csába. Kell hozzá idő, szóval nem... Mostában végzek vele, hát de az nem baj. Időd az lesz rá. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of scratch. Az First ige step toward the szektája. murder site. I was making progress. Murder site. Ó, itt van-e? Egy jó Someone kis had mozi. barricaded themselves in the room. Staffolni, ez jó lesz. Question. How do you run from an idea, from a thought, from a story that lives in your head? You can't escape the fears. You carry your monsters with you. The devil lurks back, it's in you. Csomó flérlőszerem van, el kell használjuk. I have to stop. Stop running. Stop writing. I won't write another word. It's too dangerous. Only horror comes out of it. People get hurt. I'll let the currents of this Ez komoly. wash me away. But what if I forget why I stopped? What if I forget I stopped at all? That is fucked up. If that happens, I'll start writing again. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. De valahogy be kell jussak. Megvan. Ó, hát ez... Oda néz. Jó, hát ezeket nem vesszük fel. Jó, tipre megint kell csinálnom egy váltást majd. Még hozzá így itt. Ebbe a jelenetbe. Nézzük csak. Nem jó, basz. Ó, bassz meg. The story was affecting the scene. Jó lesz ez, csak... Oké. Megvan a térkép. Szerencsére nem nagy, de... Egyébként Banán, hogyha bármi kérdés lesz a játékkal kapcsolatban, akkor nyugodtan írjál, mert... Egy jó tanács, érdemes mindent feljelölnöd a térképen. Különböző jelölésekkel, hogy megtaláld. Várjál már, itt ez most tök jó, hogy... Várjunk, bejöttem ide. Aha, ide behúzták a
hullát, és itt a fókuszpontom. Ja, simán kérdezni nyugodtan majd, hogyha úgy lesz. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. De simán megérte a pénzét szerintem, hogy megérte az árát az a játék. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Ismét egy jelenetváltás. Hű, baszki. Elég durva ez a hely. Bazd meg, miért rám késelt a gyerek? Hát igen, ő az eredeti Max Payne-nek a színésze, igen, csak itt most ugye Alex Casey néven van. Ugye össze van vonva a Max Payne, a Control, úgy mind Remedy játék, és így ebbe a játékban most bele vannak ezek így vonva. Hogy megszurkált a Pali, hallod? Nem nagyon sokat tekitóriáltott rajta, hogy most mi a helyzet. Jött, aztán kaptam. Hát kell nézzem a helyet többféle jelenetbe. Urban legends circling Thomas Zane were a bottomless rabbit hole. I'd done some digging. To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema. A rising star coming to De egyébként America, ezt jól látszik a sok pár a színész, kép és a szinkron is a eredeti Max Payne, igen. the poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film, an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail, just like Wake's books were. Szókultusza. Jó, nézzük meg a szókultuszával is a helyet. The scene here had changed. Alan Wake. Alan Wake. Na, melyik támad nekem? Tipre. Wake.
Most merre kéne menni, ugye? Vizsgáld meg a színházterem, még mindig a színházterem kell nekem. Úgyhogy ez nem jó. A szó kultuszába kell a színháztermet még megvizsgálni. Valamelyik úgyis mindjárt megszurkál. Following your master into La La Land. A sad bunch of clowns in funny masks and hoods pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film. It played a role in this story. Filmrészlet a színházterembe. Na nézzük csak. Az elveszett filmklipje. What is this? De az a Casey. Zane was in the clip holding my lamp. Was he playing me in his film? Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his. Oké. Fel kell mennünk a izébe szerintem. Várjunk, lehet, hogy ott is meg tudom csinálni. A fényt oda kell neki adnom. The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door. What? Ez fájni fog. I was back out into the night. The seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. Nagyon el van borulva az egész játék. Vizsgáld meg a sikátort, hát oké. Na nézzük, mink van. Mindenünk van, nagyon jó. Csak a lőszer kell, mert hílem az annyi van, hogy 3 végigjátszásra is elég lenne.
Azt mondta, nézzük át a sikátort. I needed to find the answer on the plot board. Várjál, ez mi? Itt egy dupla V. Ez nyilván a V-ket jelöli. Csak erre tudok menni.